Most, hogy ismét emberek tízei tüntetnek az utcán azért, hogy a CEU Magyarországon maradjon, beszélünk el arról, hogy miért Soros György az Antikrisztus. A rózsafüzér a legerősebb fegyver a gonosz ellen, és képes a történelem megváltoztatására. Ezt Soros György is meg fogja tapasztalni. Köszönöm megtisztelő figyelmüket. Na jó, igazából arról kell beszélnünk, hogy a kormány pontosan hogyan és mivel akarja elüldözni Magyarországról a CEU-t. Tavaly márciusban, majdnem pontosan egy évvel a választások előtt az Oktatási Hivatal valamiért úgy döntött, hogy megvizsgálja, szabályosan működik-e az összes Magyarországon működő külföldi egyetem. Azt nem tudni, hogy ezt miért csinálták, azt viszont igen, hogy a kormány egy héttel később benyújtott egy törvényjavaslatot, ami leginkább egyetlen egyetem működését nehezítette meg. Az elsődleges érintett a budapesti CEU, a Közép-Európai Egyetem, amelyet Soros György alapított 26 éve, és a nemzetközi egyetemi ranglisták szerint egyértelműen az ország legjobb felsőoktatási intézménye. A jelentésben a CEU-ról igazából két érdekes dolog szerepel. Az egyik az, hogy elmulasztottak nyilvántartásba vetetni néhány tantárgyat, amelyet még a jelentés elkészült előtt pótoltak, a másik pedig az, hogy a CEU működését egy amerikai hatóság, az úgynevezett Middle States Commission for Higher Education ellenőrzi, és még a jelentés is megjegyzi, hogy ez egy nagyon szigorú szervezet. A jelentés szerint tehát a CEU szabályosan működött. Mi volt erre a kormány reakciója? Hoztak egy olyan törvénymódosítást, ami szerint már nem működik szabályosan a CEU. Így került bele a felsőoktatási törvénybe az a kitétel, hogy Magyarországon külföldi felsőoktatási intézmény akkor működhet, ha a székhelye szerinti országban is egyetemként működik, valamint akkor, hogyha két állam között nemzetközi megállapodás születik. Ebből a kettőből az első pont az igazán érdekes, de a második a fontosabb. Az első azért érdekes, mert ez tényleg csak a CEU-ra vonatkozik. A 28 Magyarországon működő egyetemből egyedül a CEU-nak nincsen oktatási tevékenysége a székhelye szerinti országban. A CEU ugyanis egy érdekes intézmény. Csak hogy világosan értsem a kérdést, melyik CEU-ról beszél? Soros György a rendszerváltás idején még messze nem volt annyira démonizált figura a jobb oldalon, mint amennyire ma, és úgy gondolta, hogy ha létrehoz Budapesten egy amerikai rendszerben működő elitegyetemet, akkor azzal elérheti, hogy a friss magyar politikai elit könnyebben bekapcsolódjon a nyugati oktatási hálózatba. Ezzel a lehetőséggel egyébként a jelenlegi kormány nagy része is élt, például az a Kovács Zoltán is ott végzett, aki most ilyeneket mond. A CEU mai bejelentés az nem más, mint egy Sorosféle politikai bluff. A CEU akkor még csak amerikai egyetem volt, de Budapesten, és pont ez volt benne a lényeg. A 90-es évek óta Magyarországon immár 26 éve amerikai egyetemként működünk. A magyar részleg az egy újabb részleg, ami csak 2004-ben jött létre, és ahogy említettem... De a finanszírozás a lényege? Nem a finanszírozás, hanem az, hogy részei vagyunk az amerikai felsőoktatásnak. Mi olyan tanárokat tudunk Magyarországra hozni, akiket nem tudnánk, hogyha egyszerűen egy magyar magánegyetem lennénk. A CEU tehát Budapesten amerikai diplomát adott, aminek több haszna is van, például könnyebb vele bekerülni az amerikai oktatási rendszerbe, és könnyebb külföldön munkát vállalni is. Egy magyar diplomát nem biztos, hogy mindenhol elismernek a világban, egy amerikait viszont igen. Egy picit távolodjunk el a CEU-tól. A soft power fogalmát egy amerikai szociológus, Joseph Nye találta ki. Ez azt az erőt jelenti, amit egy állam képvisel, de nem katonai erővel, hanem mindenféle más befolyással. A külföldön működő amerikai egyetemek nagyon fontos részei az amerikai soft powernek. Ezért veszi annyira komolyan az új budapesti nagykövet, akit egyébként Donald Trump nevezett ki, hogy a CEU-nak működnie kell Budapesten. A CEU jelenleg nyitva van, holnap is nyitva lesz, és azt remélem és szeretném, hogy ez így maradjon hosszú évekig. Mert ha Budapestről el lehet üldözni egy amerikai egyetemet, akkor képzeljük el, hogy mi történne mondjuk a Beirutban, vagy Kairóban működő amerikai egyetemekkel. Sajnos a Fidesz a CEU alapítójában, Soros Györgyben túl tökéletes képzelt ellenséget alkotott. És Soros György, ez felháborít, ez veszélyes. Stop, Soros. Az, hogy Soros hogy lett az Antikrisztus az új jobb oldalon, érdekes téma, de túl hosszú az, hogy most erre is kitérjünk. Ami az egészben a legfontosabb, az az, hogy a kormány az új jogszabályokat úgy alkotta meg, hogy a CEU működéséről végül ők döntenek, és nem a CEU. Az egész ez a kulcs, a nemzetközi egyezmény, amit Magyarországnak New York állammal kellene aláírnia. Ezt a magyar kormány tárgyalta végig hónapokon keresztül egy évvel ezelőtt. Tehát ez nem a CEU által felállított feltétel, ez a magyar kormány által felállított feltétel, amelyet végül is a magyar kormány nem hajlandó aláírni. A CEU feladata az volt, hogy New York államban oktatási tevékenységet végezzen. Ezt meg is tették. Azzal a Bard College-el egyeztek meg, amelynek az elnöke egyébként több mint 10 éve a CEU igazgató tanácsának az elnöke. A Fidesz és csatolt részei hiába kötnek bele abba, hogy a Bard College-on működő CEU campus egy fabódé, egy egyszerű lakóház, ha egyszer a Middle States Commission ellenőrizte ezt a fabódét, és úgy döntöttek, hogy ez egy működő egyetem. Azt pedig már korábban is említettük, hogy még az Oktatási Hivatal is elismerte, hogy ők elég szigorúak. Ahhoz, hogy a CEU legálisan működjön Magyarországon, annyi maradt hátra, hogy a kormány aláírja ezt a nemzetközi együttműködést. Még egyszer elmondom, mert fontos. Itt nem a CEU nem írja alá ezt a nemzetközi megállapodást, hanem a magyar kormány. A
A magyar kormány támasztott elvárásokat azzal szemben, hogy a CEU-nak hogy kell működnie. Ebbe tartozott bele a Bard College-en működő kampusz. A CEU ezeket teljesítette, a magyar kormány mégse hajlandó aláírni ezt a szerződést. Azt a szerződést, amit egyébként New York állam és Donald Trump külügyminisztériuma is támogat. Hogyha nekünk azt mondták volna bármikor, hogy nem tudom, nekünk egy olyan kampuszra van szükségünk, ahol van 2 épület, és van 13 adminisztrátor, és nem tudom, 47 diák, akkor most lenne egy olyan kampuszunk, ahol van 2 épület, 13 adminisztrátor, és 47 diák. Tehát mi a magyar törvényeknek megfelelően szeretnénk működni, de sajnos a kormány nem kommunikál velünk, csupán azt mondja, hogy tartsuk be a törvényeket, és amikor megkérdezzük, hogy mi lenne ez más, mint a felsőoktatási képzés beindítása, amiről már papírunk van, hogy sikerült, akkor erre csönd a válasz. A CEU rektora egyébként a diákoknak már a bejelentés napján elmondta, hogy az amerikai nagykövetnek a kormány direktben megmondta, hogy nem fogják aláírni a szerződést. A CEU-nak nem maradt más választása, költözniük kell az új bécsi kampuszra, hiszen Magyarországon 2019 elejétől nem működhetnek már szabályosan. Ezt hívja a Fidesz politikai blöffnek. Bluff és bluff. A CEU december 1-ig adott időt a kormánynak arra, hogy aláírja ezt a nemzetközi szerződést. Az egyébként utólag kiderült, hogy az egyetem igazgatótanácsa ennyit se akart adni, az egyetem vezetése harcolta ki velük szemben, hogy még 1 hónapot adjanak, hát ha sikerül Budapesten maradni. Az viszont biztos, hogy bármit is mond a Fidesz, vagy a Fidesz közeli sajtó, a CEU nem zsarolásból költözik, hanem kénytelen elköltözni, hiszen a magyar kormány rákényszerítette ezt. Így veszíti el Magyarország a legjobb egyetemét.